Miért csináltam egy Discord szervert? Ez lesz a mai videó témája. Azért csináltam egy Discord szervert, mert ugye én kb. Ezt az egész videózást onnan vettem, hogy jó, milyen jó lesz, meg ilyenek, más videósoktól, és akkor onnan jött ez az ötlet, hogy nagyon megköszönném, hogy csatlakoznátok oda. És onnan jött ez az ötlet, hogy így más videósok is csináltak egy Discord szervert, és akkor mondom, én csinálok egyet, és akkor megcsináltam. És aki azt hinné, hogy ez lemásol, egyáltalán nem az semmi. Szóval ez egyáltalán nem lemásolás, amúgy egy picit az a mindegy. Igen, és akkor nem tudom, az volt, hogy ugye megjött az első ember, azt így nem tudom, elkezdett írogatni, hogy egy sült krumpli, meg nem tudom, ilyeneket, és azt már kitöröltem, de nagyon, nagyon érdekes volt. Van, aki a sült krumplis izét küldte, hogy egy sült krumpli egyenlő, nem tudom. Az nyilván Minecrafthoz hivatkozott, mert. Igen, amúgy ez nem az első ember volt, hanem a második, de ha egy picit reggeli hangom van, azt vegyétek el, mert másnap van. És akkor nem voltam rá mérges, csak nem úgy, hogy sikítva törömböltem, azt ütöttem az asztalt, hanem csak én ilyen nagyon picit voltam rá ideges. Igen, ennyien nagyon picit. Akkor sziasztok!